hagyományok. Modern mini bölcsödét adtak át a Pécs közelében lévő Szemelyben. A település célul tűzte ki a lakosság megtartását. Kumli József Ferenc polgármester bízik abban, hogy ezzel a fejlesztéssel is sikerül ezt elérniük. A falu egyben fiatalodik is, hiszen sok fiatal költözik ide. Európa Uniós és kormányzati támogatással valósulhatott meg, a településnek nem kellett ehhez pénzt hozzátennie, 100%-ban uniós és kormányzati forrásból. Valósult meg itt az első kapavágástól, a telekvásárlástól kezdve a teljes berendezésig megvan a finanszírozásunk, és hamarosan úgy látjuk most, hogy meg is fogjuk tudni nyitni a működési engedélyek beszerzése van folyamatban, tehát hamarosan meg is fogjuk tudni nyitni a bölcsödénket. Szemelyben fontos a múlt örökségének gondozása, hiszen egy horvát-magyar kettős identitású településről van szó. Tavaly felépült a 25 éve megtervezett faluház, magyar nemzeti forrásból, most pedig a mini bölcsöde, mondta Hoppár Péter, a térség országgyűlési képviselője. Ez egyenként is közel 200-200 millió forintos beruházás, ez a legjobb helyre érkezett társadalmilag, hiszen egy 416 fős Pécs közelében elhelyezkedő falu a jövőjére gondol, és ezt az ambícióját segítette ez a két fontos kormányzati döntés. Ezen kívül még számos magyar falu program pályázatot is nyert ez a falu, és ez példát ad a környékbeni településeknek is, illetve egész Magyarországnak. Európában, Magyarországon van a legnagyobb családtámogatás. Legyen bármilyen válság is, a polgári nemzeti kormány nem tágít a jövőben sem a családok támogatásától, tette hozzá Hoppár Péter, a térség országgyűlési képviselője.